nem is ide jössz. Apához. Apa, apa! Apa után. De majd ide jön. Milán! Gyere! Menjünk, anya! Várjál! Gyere, Milán! Hát majd... Várj! Rúgd ki magad! Gyere, Milán! Látunk igen majd. Gyere, Milán! Mehetsz anyához, menj anyához. Apához. Nem apám megy a kukába, nem az autó. Milán, gyere! Nézd oda, nézd oda! Ho-ho! Milán, gyere apához! Milán! Te menj oda az ajtóhoz, anya, oda is akarod. Milán! Várjál! De ügyes vagy! Most szívjátok ti egymáshoz, én meg messziről kamerázom minden. Jaj, nézzük! Fordult egyedül! Nem kellett hozzányúlni. Nem, egyedül megfordult. Gyere! Milán! Gyere, komma! Hoppa! Jézus!